Sok szeretettel köszöntök mindenkit a céges podcastunk az Oxo Coffee Break legújabb beszélgetésében. Mai témánk a kiberbiztonság, aminek rengeteg aktualitása van, és beszélgetőtársam Krasznai Csaba, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Kiberbiztonsági Kutatóintézetének intézetvezetője. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást a beszélgetésünkre. A sok aktualitás mellett a számomra legfontosabb aktualitás, hogy megjelent egy könyvet, egy ilyen tanulmánykötet lényegében kiberbiztonsági témában, ami nagyon sok szemszögből vizsgálja meg a kiberbiztonság kérdését, és hát ebből a sok szempontból az látszik, hogy ez nagyon-nagyon átszövi az életünket. Miután én végigolvastam, az első kérdés, ami felmerült, hogy egyébként mennyire alszol nyugodtan éjszakánként. Hát ebben a szakmában megvan az a jó tulajdonsága az embereknek, hogy vagy paranoiásak lesznek, vagy pedig cinikusak. Hát én a cinikus változatot választottam, mert paranoiásnak lenni nem annyira nagyon jó. De hát őszintén el kell, hogy mondjam, hogy azért itt az elmúlt 1 év, 3 év, 9 év, 15 év, nem is tudom, hogy honnan kezdjem, tehát az elmúlt évek történetei azért hát nem teszik nyugodttá az embert. Igen, szerintem kezdjük onnan, ahonnan az újságolvasó embereknek a napi élményei származnak, és ez nem a legszebb téma, de nyilván nem tudjuk megkerülni, tehát inkább vágjunk bele rögtön az elején, ez pedig a szomszédba zajló háborús események. Ugye a háborús események elején viszonylag sok hír született arról, milyen kibertámadások születtek egyik vagy másik oldalon, ezek sokszor a nyilvánosság előtt zajlottak, ugye ennek volt egy csomó erős média hulláma, és különösen az Anonymous hacker csoport is erős aktivitást mutatott. Aztán most arra, mintha ez elült volna. Tehát most arra, mintha visszatértünk volna látszólag egy 20. századi típusú háborúhoz, ahol Oroszország alapvetően a szőnyegbombázások eszközével próbál mindent támadni, beleértve egyébként a közműveket, meg energetikai infrastruktúrát, meg minden mást, amiről azt gondolta volna az ember, hogy egyébként kibertámadásoknak is nyugodtan lehetne a célpontja. Ez azért van, mert nem látjuk, hogy mi történik, vagy azért van, mert lényegesen kisebbek a hadászati képességek még a kiberterületen, mint amit feltételeztünk volna. És egyrészt egy csomó minden van, amit nem látunk, másrészt pedig nagyon is látjuk, hogy mi történik a kibertérben. Ezt nevezik információs műveletnek. Azaz gyakorlatilag ez a háború szerintem Európában nagyon régóta az első olyan háború, ami igazából érzelmeket, érzéseket vált ki azokból, akik egy picit is foglalkoznak vele, meg azokból is, akik nem foglalkoznak vele. És azt, hogy mondjuk az interneten, a közösségi médiában kommenteket látunk egyik oldalra, másik oldalra, de igazából nagyon-nagyon kevés olyan kommentet látunk, amely megalapozott, tényszerű, viszont ezzel szemben nagyon sok olyan, mondjuk úgy, hogy mahinált, elkészített, engineered, tehát mérnöki módon előkészített riportot látunk. Ez nagyon is arra utal, hogy a kiber hadviselésnek ez a bizonyos úgynevezett kognitív dimenziója, ez nagyon is előttünk van. Világos, az információs hadviselésről beszélsz, de miközben a könyvedben egy csomó példát említettél, különböző infrastruktúrák elleni támadásra bőven a háború előtti időszakból, 17-ből Ukrajnában, vagy még 2007-ből Észtországban, stb. Ilyen típusú műveleteket, mint hogyha kevésbé látnánk. Ennek mi lett az oka? Ennek az oka alapvetően, és akkor tulajdonképpen a könyvem megírása, ami voltak éppen az elmúlt bő 10 évnek a cikkeiből született egyfajta gyűjteménykötet aktualizálva. Pontosan azért gondoltam, hogy egy kicsit le kéne vezetni, hogy miről is van szó. Ugye a könyv első fejezete az nagyjából arról szól, hogy hogyan is alakul az informatika mögött levő geopolitika, az alapanyagoknak a geopolitikája, és az egyik ok, ami miatt nem nagyon látunk sikeres orosz műveleteket a kibertérben, az egész egyszerűen arról szól, hogy Oroszországnak jelen pillanatban nincsenek olyan kibertéri képességei, infrastruktúrái, amin keresztül hatni tudna. A kiberhadviseléshez 2 dolog biztosan kell, ahhoz, hogy kiberfegyvert tudjunk bevetni. Az egyik az infrastruktúra maga, nevezzük ezt felhőinformatikának, számítástechnikának, számítógépeknek, operációs rendszereknek, szoftvereknek, digitális szolgáltatásoknak, amin keresztül el lehet juttatni azt a kódot, ami utána hatni fog. És kell egy kód, kell egy olyan kártékony kód, vírus, ami utána pedig ki tudja fejteni a hatását azoknál a kritikus infrastruktúráknál, amelyeket meg akarnak támadni. Mi a probléma? A probléma az, hogy egészen a háború kitörésének napjáig, és utána talán még 1-2 hétig ez az infrastruktúra szabadon hozzáférhető volt Oroszország részéről, viszont ahogy ezt egyébként nagyjából fél évvel a háború kitörése után a brit kiberhírszerzésnek a vezetője el is mondta, 3 olyan szereplő is azon dolgozott a ellen infrastruktúra, amellyel szemben Oroszországnak nem volt képessége. Ez egyrészt Ukrajna volt, aki nagyon jól fölkészült ebből, másrészt a nyugati szövetségesek, az angolszász szövetségesek, akik nagyon-nagyon komoly támogatást adnak, harmadrészt pedig a technológiai cégek, itt a Microsoft és a Google, illetve az Amazon definit módon résztvevője ennek a konfliktusnak, és hát ahhoz, hogy eljutassak ezeket a célzott kódokat, ahhoz bizony hát valahogy át kell hágni ezeknek a cégeknek a védelmét,
akik ugye az infrastruktúrát nyilvánosság, illetve közzé teszik, illetve lehetővé teszik. A másik pedig a kód maga, a támadó fegyver, ami végrehajtásra kerül. Itt az a probléma, hogy ezeknél a speciális infrastruktúráknál nagyon hosszú előkészületek kellenek ahhoz, amíg megtaláljuk a hibákat, amiket utána ki lehet használni. Tehát ezek hosszú ideig tartó hírszerzési műveletek szoktak általában lenni, amik nagyon sokszor kudarcba fulladnak egyszerűen azért, mert nem találják meg azt a hibát, vagy azt a hibát befoltozzák. Egy háborúban nincsen idő. Itt nagyon-nagyon gyorsan kellett lépni, és a kritikus infrastruktúrák támadása éppen ezért kudarcba fulladt. Világos, ez összességében beleillik abba a képbe, hogy a hagyományos hadászat tekintetében is mondjuk úgy, hogy a világ többet gondolt Oroszországról, mint amit végül is teljesíteni volt képes. Ezek szerint a kibertéren is ezt tapasztalhatjuk. Kik a meghatározó szereplők ehhez képest? Tehát hol vannak az igazi hatalmi központok? Az nagyon fontos, hogy kimondtad, hogy itt katonai képességekről van szó, és például Oroszország katonai kiberképességekkel nem rendelkezett. Nagyon jó titkosszolgálati képességekkel rendelkezett, de a titkosszolgálati műveletek és a katonai műveletek azok alapvetően elválnak egymástól. Ugye titkosszolgálat támogatja a hadsereget alapvetően a műveletek előkészítésében, végrehajtásában, de nem vesz részt katonai műveletekben. Oroszországban nem tudunk olyan katonai műveletről, amelyik doktrinálisan integrálva lett volna azokhoz a haderőköz, amiket most látunk. Tehát nem is nagyon tudták volna, mivel megtámadni. Ez világos. Ehhez képest mondjuk az információs hadviselésben viszonylag intenzív aktivitása és tapasztalatai voltak. Mert az már ehhez képest mégis úgy néz ki, mintha ezt is Ukrajna nyerné pillanatilag a világban, ezt a fajta összecsapást. Így van, így van. És akkor itt jön a hatalmi központok kérdése. Ha nagyon le akarnám egyszerűsíteni, mert ugye pontosan ennek a világnak az egyik jó mutatója, hogy szeretünk leegyszerűsített válaszokat adni bonyolult kérdésekre. Azt lehet látni, hogy az informatikához, vagy általában a kibertérhez kapcsolódó tudás, ez leginkább az Egyesült Államokban összpontosul. Nyilván Kína az elmúlt 20 évben nagyon sokat tett azért, hogy kihívója lehessen ezekben a tekintetben az Egyesült Államoknak, de azok a meghatározó technológiák, elsősorban itt ugye a szoftverekre gondolok, a digitális szolgáltatásokra, felhőszolgáltatásokra gondolok, ezek gyakorlatilag a Kínán kívüli világban meghatározóak. Mennyire igaz az állítás, hogy bár tudom, hogy ezt feszegeted a tanulmánykötetben is, hogy ami hardware az Kína, és ami szoftver az pedig az Egyesült Államok, és hogy ezáltal Kína is mégis valamilyen módon teret nyerhet. Ez is egy leegyszerűsítés, hiszen hogyha megnézzük tulajdonképpen ugye a chip háborút, akkor azt lehet látni, hogy azok a hardverek, amik Kínában előállításra kerülnek, ezek nagyon sok esetben leginkább összeszerelésre koncentrálódnak, hiszen az igazán magas minőségű chipgyártás, ez leginkább Tajvan, Dél-Korea irányába van. Egyébként nagyon sokszor amerikai tervezésű chipekről van szó. Kína ebben teljesen el van maradva, viszont az teljesen egyértelmű, hogy a gyártás, az összeszerelés, illetve a kevésbé mély tudást igénylő, nem annyira mély tudást igénylő chipgyártás is megtalálható Kínában, és nem utolsó sorban ők összeállítottak egy saját teljes digitális ökoszisztémát, amivel kvázi képesek replikálni az Amerikával nem annyira nagyon barát országokban is azt a digitális ökoszisztémát, amit az Egyesült Államok képes. Ami nagyon meghatározza a két ország közötti különbséget, és ezt talán ebben a podcastban el lehet mondani, az a kapitalizmus maga. Tehát, hogy míg az Egyesült Államokban az a tudásipar, ami a Silicon Valley-ben előállt, az a fajta mentalitás, ami ott a Silicon Valley-ben megtalálható, az a fajta szabadság, kreativitás, ez még mindig jobb, szabadabb, mint amit mondjuk Shenzhenben, amit mondjuk más kínai nagyvárosokban lehet megtalálni, és ebben az a fajta kulturális különbség, ami a két ország között megvan, egyelőre az Egyesült Államok felé billenti el a mérleget, de ki tudja meddig. Hát ugye egy dolog, egy földrajzi területen hangzott el ebbe a felsorolásba Európa. Ennyire láthatatlanok vagyunk, hogy ennyire nem befolyásoló tényező Európa ebben a világban? Az az érdekes helyzet állt elő, és ez is egy számomra egy nagyon döbbenetes felfedezés volt, amikor egy kicsit utána mentem a könyvben a múltunknak, akkor még valahogy fiatal koromból, egyetemista koromból emlékeztem egy Bangemann nevű jelentésre, amit 1995-ben bocsájtottak ki egy Bangemann nevű európai parlamenti képviselő nevével fémjelezve, ami arról szól, hogy milyen irányba kell mennie Európának a digitális társadalmak fejlesztésével kapcsolatban. És ez a Bangemann jelentés nagyjából nagyon leegyszerűsítve arról szól, hogy a piac majd megoldja
a piac megoldotta, mert eközben 1993-ban a Bill Clinton elnöksége alatt megjelenik egy olyan stratégia, ami definit módon arról szól, hogy az Egyesült Államok gazdasági fölényét, gazdasági lehetőségeit az interneten keresztül lehet és kell megvalósítani, illetve gyakorlatilag ugye az a fajta globális előnyt, amit a Szovjetunió bukásával összeszedtek, ennek is az internet lehet az egyik terjesztő oldala. Tehát Európa elengedte ezt a területet, vagy 20 évre, és viszonylag későn sikerült ráeszmélni arra, hogy ez bizony célzott európai tőkebefektetések nélkül, célzott európai szabályozási tevékenységek nélkül ez a jó, az el fog menni. És el is ment sok esetben, ugye én egy 2003-ban végzett villamosmérnök vagyok, akinek az évfolyamtársainak jelentős része már nemhogy Magyarországon nem él, de Európában sem, leginkább az Amerikai Egyesült Államokban találhatók meg. Mit jelent ez számunkra mindennapokban? Kicsit vizsgáljuk meg azokat a területeket, hogy a kiberbiztonság az hol merül fel egyáltalán kérdésként is. Kezdjük talán először a nagyobb működési egységeknél, tehát vállalatoknál, közműszolgáltatóknál, stb. Tehát, hogy miért kell problémának tekintenünk azt, hogyha Európa a kiberbiztonságban nem rendelkezik önállósággal és kontrollal. Mit jelent ez mondjuk egy állam, egy város működése során? Ez a függőség problémája, amit egyébként például a kőolajiparral kapcsolatban szépen lehetett látni az elmúlt évtizedekben. Ugye ma nincsen olyan iparág, amelyik ne épülne valamilyen módon a digitális technológiákra. Nagyon elcsépelt, a negyedik ipari forradalom idejét éljük. A negyedik ipari forradalom az adatok forradalma, a ráépülő mesterséges intelligencia forradalma, a mindenhol jelenlevő informatika forradalma, az 5. generációs, már 6. generációs mobilhálózatok forradalma, az automatizálás forradalma, a robotizáció forradalma, tehát minden olyan dologról beszélünk, amihez technológia kell. Oroszország esetében például a háború kimenetele azért látható jól, mert ő el van zárva ezektől a technológiáktól, és gyakorlatilag nem lesz képes 21. századi gazdaságot fölépíteni. Mi nem vagyunk elzárva, de ettől még ez azt jelenti, hogy ha mi nem tudom én, tehát hogy most visszatérve, nem Kínában gyártott, de Kínában összeszerelt hardvereket vásárolunk, és azon amerikai szoftvereket futtatunk a vízközmű szolgáltatóinkban. Ez azt jelenti, hogy azt csinálnak velünk, amit akarnak? A függőségünk mindenképpen meg lesz. Ugye az 5G hálózat körüli polémia mutatja nagyon jól, hogy mi is az alapvető probléma. Ugye a laikusoknak a 4G és az 5G közötti kommunikáció közötti különbség az nagyjából annyi, hogy gyorsabban fog jönni majd a Netflix vagy valami hasonló. De valójában az 5G, ez a gépek internete, a mindenhol jelenlevő gépek internete. Úgy kell elképzelni, mint egy autópályát. Aki az 5G hálózat technológiáját képes szállítani és kontrollálni, az képes kontrollálni a 21. század következő évtizedeinek a digitális iparát is. Ez nem azt jelenti, hogy feltétlenül durva befolyásolásra kell gondolni, de aki az 5G-t kontrollálja, annak egyrészt egy csomó információja lehet potenciálisan, hogy milyen dolgok is történnek ezen a hálózaton. Nyomást tud gyakorolni a gazdaságra és az országokra azon keresztül, hogy például mondjuk a legújabb fejlesztések mikor érkeznek meg, vagy a legújabb hibajavítások mikor érkeznek meg, illetve egy kiélezett szituációban ugye ezen a technológián keresztül nyomást tud gyakorolni, mert hogyha nincsen 5G hálózat, akkor nincsen digitális hálózat sem. És ez több más technológiára is elmondható, ugye a felhő technológiával ugyanez a helyzet, amikor egy vállalat mondjuk fölépíti az ipari cloudját, az ipari felhőjét, és kiépíti az automatizált okos gyárat, akkor az nem nagyon fog működni mondjuk a felhőszolgáltató nélkül, ami nem Magyarországon, nem is Európában van, vagy hogyha Európában is van, nem európai technológiára épül. Az Európai Unió ugye ezt a függőséget ismerte föl, és ennek a csökkentése az egyik célja 2020-ban hatalomra kerülő, illetve megválasztott Európai Bizottságnak. Hogy ez mennyire fog sikerülni, azt nem tudom. Kínának ugye 20 évébe tellett, amikor nagyon sok investícióval, emberi és pénzügyi investícióval fölépítette ezt a fajta párhuzamos digitális gazdaságot. Európa, ha nem is nulláról indul, de legalább 10 éve maradásban biztos, hogy van a két hatalmi központhoz képest. Hova kéne irányítani a beruházásokat szerinted? Mindenképpen az emberbe kell. Nagyon egyszerű példát mondok újra, ha már a csipeket említettem. Jelen pillanatban, ezt nem én mondom, hanem olyan, aki járatosabb a csipgyártás kérdésében, jelen pillanatban Európában nem nagyon található olyan szakember, aki képes lenne mondjuk egy csipet megtervezni, mármint hogy egy CPU-t megtervezni, mert ez a tudás az Egyesült Államokban, illetve Ázsiában érhető el. Tehát ezeket a képzéseket mindenképpen újra kell építeni, és azt kell tudomásul venni, hogy
az informatika és ezen belül is a kiberbiztonság egy olyan szakterület, amivel nagyon sok dolgunk lesz még a következő évben. Covid alatt láttam egy kiváló plakátot Londonban, Fatimáról, a balettáncosról szólt, akinek oda volt írva, hogy a következő munkaköre majd a kiberbiztonság lesz, és ezzel tele volt London metrója gyakorlatilag plakátolva, mert hogy a brit kormány fölismerte azt, hogy szükség van olyan balettáncosokra, akik inkább mondjuk a kiberbiztonsággal foglalkoznak. És ezt kéne valahol felismerni Európában is, és nem csak a politikának, hanem leginkább az átlagembernek, aki pályát választ, aki a gyerekét valamilyen irányba eltolja, hogy a mérnöki, illetve a mérnöki dolgokhoz kapcsolódó egyéb területekre lehet majd utána építkezni. Utána pedig nyilvánvalóan kellenek azok a tőkebefektetések, amik az európai informatikai, technológiai, információbiztonsági vállalkozások piacra jutását segítik. Nézzünk egy olyan példát, amivel esetleg nem kell rögtön eltemetnünk magunkat, hanem talán nem áll olyan rosszul Európa. Az autóiparban szerinted mennyire versenyképesek az Európában zajló fejlesztések, és mennyire vagyunk felkészülve azokra a kihívásokra, amik itt a nemzetközi porondon zajlanak, mert hogy az Európa autóipar azért mégiscsak egy létező valami, és mégiscsak próbálta követni azokat a fejlesztéseket, önvezető autózás, okos városhoz kapcsolódó fejlesztések, minden más területen, amiben egyébként a világban verseny van. Hadd maradjak akkor a saját kaptafámnál, az autóipar és a kiberbiztonság kérdésével kapcsolatban. Azt lehet látni, hogy az európai autógyártók, itt Magyarországon is egyébként, igen komoly tudásbázist építettek föl már évekkel ezelőtt, tehát már legalább 5 éve látom ennek a jeleit, arra, hogy az önvezető autók, illetve az önvezető autók körül levő ökoszisztéma kiberbiztonságos is lehessen. Csak hogy eközben ugye a kínai, illetve az amerikai gyártók, ahol ezek nem szempontok, mert hogy előbb az innováció, majd utána megoldjuk a problémákat című mentalitás megy. Eközben információtechnológiai értelemben sok esetben megelőzik az európai autógyártókat. A kérdés az, hogy, és ez talán a legfontosabb kérdés, hogy a társadalomnak a biztonság igénye hogyan fog alakulni, például a személygépjárművek kapcsán. Lehetett autót kiadni nagyon sokáig biztonsági öv nélkül is, mert hát legfeljebb meghaltak néhányan, sokan, de ettől még jó volt. Működött a dolog, majd elkezdődött az a szabályozás, hogy nem kéne ennyi embernek meghalni. Ugyanez lesz majd az informatizált autóipar tekintetében is. Ráengedünk az utakra olyan autókat, amelyek, ugye nem európai autókról beszélek, mert ez komolyan van véve, nem európai autók rákerülnek az utakra, amelyekben hát időnként mondjuk megszűnik a hálózati kapcsolat, időnként mondjuk nem feltétlenül olyan szoftvert írnak bele, amit nem lehet meghekkelni, időnként lesznek majd zsarolóvírus támadások, ami miatt mondjuk egy város nem fog elindulni, mert az autó műszerfala kiírja azt, hogy csak 3 bitcoin lefizetése után vagyok hajlandó tovább menni. De speciál az autóiparban nem érződik ez a fajta kiberbiztonsági területen, ez a fajta lemaradás. Amiket most példákat mondtál, azok mennyire filmbe illő ilyen paranoid rázármak, vagy mennyire lehet rá példákat találni? Hát amikor az ember már látott távirányítású autót, amit nem távirányításúra terveztek, mert hogy hát lehetett vele kommunikálni, és ezt a kommunikációt fel lehetett törni, vagy olyan hírekről hall, hogy mondjuk egy autónak a firmware-ét azt hát úgy frissítette egy kutató, hogy kriptográfiailag megfelelően védett volt, tehát hogy mindenre adott, csak hát éppen a kódfejlesztője úgy gondolta, hogy ha az internetről leszed egy kódrészletet, és az copy-paste-tel beírja az autó firmware-ébe, akkor abban nem lesz semmi probléma, csak hogy hát ott volt a dekódoláshoz és a frissítéshez szükséges kód másik fele is az interneten. Tehát, hogy amíg szoftveresek írják ezeket a kódokat, akkor addig pontosan ugyanazok a hibák el lesznek majd követve, mint ami általában a szoftverben megtalálható. Úgyhogy ezzel most nem nyugtattál meg. Nem. Tudsz valamiért mondani, hogy meg is tudsz nyugtatni, hogy ha kiadjuk a kezünkből a vezetést, akkor a biztonság nem fog radikálisan csökkenni. Nem azért, mert a bizonyos képességű számítógépes kapacitás az ne tudna legalább úgy vezetni, mint az ember, hanem majd az ember nem fog azzal szórakozni, hogy ezt kívülről feltörve olyan dolgokat okoz, amit esetleg nem is gondolt volna senki. Félretés ne essék, én ugye temetni jöttem ide, nem dicsérni, mert ugye az én munkám az alapvetően az, hogy temetek ilyenkor. Tehát a megfelelő veszélyérzetet próbálod kiépíteni az emberekben. Igen. Tehát az autóipar, vagy általában az informatikában egy csomó problémát megoldunk. Maga például az önvezető autók segítségével a közlekedésbiztonság lényegesen jobb lesz, mint hogyha egyébként tehát emberekre bíznánk az autóvezetést. Ez nem azt jelenti, hogy nem lesznek problémák, de számosságában sokkal kevesebb probléma várható, mint hogyha ezt az emberre bíznák. A probléma az ott van, hogy viszont mikor rátesszük az informatikára, a gépre, a szoftverre az összes döntésünket, akkor olyan fajta függőséget, meg is ezt a szót tudom hozni, függőséget alakítunk ki, amikor föl kell tenni a magamfajtának azt a kérdést, hogy jó van, de mi van, ha?
Nem azért nem történt még eddig a nagy digitális kataklizma, amiben minden gazdaság belepusztult, mert ne lehetett volna ezt megtenni, hanem azért nem történt meg, mert az államok nagyjából úgy kezelik ezt a helyzetet, mint a nukleáris fenyegetést. Fenyegetőzünk, de igazából nem akarjuk kipróbálni, hogy mi történik, amikor szabadjára engedjük a kódokat. És ezért egy nagyon veszélyes helyzet az, ami most kialakult Oroszország, Ukrajna, Kína és az Egyesült Államok között, mert hogy egyébként ebben a játékban megjelenik a nukleáris fenyegetéshez hasonló kölcsönös fenyegetés, amit viszont nagyon jól lenne elkerülni. Eseti példa sem volt arra, hogy mondjuk, nem tudom én, iráni atomprogram kapcsán vetettek be kiberfegyvereket, vagy ilyen típusú technológiákat? Hála jó Istennek, ezek célzott támadások voltak, de mondok egy olyan példát, amikor lehet látni, hogy mi történik akkor, amikor egy kiberfegyver elszabadul. Ez volt 2017 a WannaCry és a NotPetya fertőzés, ami úgy indult, hogy az NSA, az amerikai titkosszolgálat kifejlesztett egy olyan célzott megfigyelő kódot, ami a Microsoft Windows egy nagyon régóta meglevő sebezhetőségére épült. Egy művelet során valahogy valamilyen módon véletlenül ez a kód kiszivárgott, nyilvánosságra került, és kikerült az internetre. A Microsoft ekkor kiadott egy frissítést, amit akár fel is lehetett volna tenni minden Windows-os számítógépre. Márciusban derült ki, áprilisban kikerült hozzá a frissítés, de miután ugye el volt hallgatva, hogy honnan is jött ez a bizonyos kód, nem kapott akkora hírverést, a legtöbb helyen egyszerűen nem tették föl, mert nem tudták fölmérni, hogy mi okoz nagyobb problémát, hogyha benn van az a sebezhetőség, vagy hogyha megjavítják. Tehát olyan mélyen volt az oprendszerben. Majd jött május, és jött egy pénteki nap, reggel 7 órakor Ázsiában megjelent egy olyan zsaroló vírus, ami futótűzszerűen terjedt végig az interneten. Délután 1 órakor ugye a brit kormány vészhelyzeti bizottsága már összeült, valahogy meg kellett oldani, hogy a brit egészségügy működőképes legyen, mert azok a számítógépek is el lettek titkosítva, és a zsarolóvírust, hát ugye kérte volna a pénzt. Egy nappal később ezt megállították. A WannaCry-ról beszélek, így van. Egy nappal később ezt megállították, volt benne egy olyan szoftveres hiba, amit utána földerítettek, viszont jól mutatta, hogy egy ilyen kiberfegyverként kémszoftverként elinduló valamiből hogyan lesz utána egy közönséges kiberbűnözői csoport, egyébként Észak-Koreát mögötte. Majd eltelt egy hónap, és ugyanerre a kódra, ugyanerre a hibára fölépítve megjelent egy NotPetya-nak nevezett kiberfegyver, ami kimondottan Ukrajnát támadta, és senki mást, illetve hát aki még összeköttetésben lett Ukrajnába járulékos kárként. Tehát itt nagyon szépen mutatja meg magát az, hogy hogyan jön össze ez a három terület, a hírszerzés, a kiberbűnözés, illetve a kiberhadviselés egymással, és hát nem tudjuk még, hogy milyen hibák lehetnek még ezekbe a szoftverekbe, hiszen hát a Microsoft Windowsban ez konkrétan egy 90-es évek közepe óta benne levő hiba volt, amit 2017-ig konkrétan a gyártó sem fedezett föl. Nem, nyilván értem, amit mondasz, mert valóban ez a 2017-es ukrán eset azt mutatta, hogy célzott támadás próbált lenni, de azért volt annak nyoma Amerikában, meg Dániában, meg mindenhol máshol is, tehát hogy amikor elszabadul egy ilyen kód, akkor ki tudja, hogy ez meddig jut el. De erre jut eszembe a következő kérdés, hogy most eddig arról beszélünk, hogy a egyre szélesebb körben használt digitalizációs megoldások, azok lehetőséget teremtenek arra, hogy emberek ilyen-olyanokból katonai beavatkozás, pénzszerzés, egyszerűen csak rombolási vágy károkat okozzanak. De van olyan, hogy maga a mesterséges intelligencia, a számítógép jelent ilyen szempontból kockázatot, tehát hogy ő tesz olyan lépéseket, ami egyébként ilyen szempontból kiberveszélyt jelent számunkra. Mennyire, most nem akarok nagyon a science fiction irányába elmenni, hogy mikor kell arra számítanunk, amikor majd öntudatra ébred a mesterséges intelligencia és átveszi a hatalmat, bár erről is tudnánk órákat beszélni valószínűleg, de hogy kiberbiztonsági szempontból ez mennyire kritikus kérdés. A mesterséges intelligenciával kapcsolatban a legnagyobb veszélyt abban látjuk, hogy tömegesen elérhetővé vált. És ez nagyon jól látszódik, hogy például az online csalásoknál egy nagyon nagy könnyebbséget ad a támadónak azt, hogy igazából csak a ChatGPT-be be kell gépelnie azt, hogy írjon mondjuk egy magyar nyelvű adathalász levelet, és a szép magyar nyelven le fogja írni, amit utána föl lehet használni. Volt nekünk is ilyen példánk, most egy frappáns marketing mondatot próbáltunk keresni a kollégákkal, és aztán megkértük a ChatGPT-t, és ő írta a legjobbat egyébként, tehát hogy lehet, hogy adatvallászfeleleket is jókat tud írni majd. Nagyon-nagyon jókat. Vagy éppen az automatizálás. Ahhoz, hogy tömeges támadásokat végre lehessen hajtani, a mesterséges intelligencia segítségével szuper módon lehet a támadó infrastruktúrát automatizálni, illetve akár ugye chatbotok segítségével a potenciális áldozatokkal beszélgetni. Vagy mondjuk a deepfake segítségével tökéletesen lehet olyan videókat létrehozni, amiben valamilyen híresség fogja majd hirdetni a
csalás tárgyául szolgáló valamilyen terméket vagy szolgáltatást. Ugye például a kriptovaluták esetében lehetett nagyon sok ilyen támadást látni. Tehát alkalmazásként mindenképpen ott van. A másik veszély az viszont pontosan a mesterséges intelligencia, ami igazából legtöbb esetben gépi tanulást jelent. A gépi tanulás mögött levő adatbázisnak a mérgezését jelenti, ami azt jelenti, hogy támadóként ugye például a védelemhez használt mesterséges intelligencia tudásbázisát rontom, mert úgy mindent észrevegyen, kivéve azt, amit én csinálok. Sőt, ugye miután adatokról van szó, az a mesterséges intelligencia alapadatbázisának az ellopása is kiberfenyegetésként jelentkezik. Tehát egyelőre nem a Skynet-től félünk, hanem sokkal inkább attól félünk, hogy mit fog jelenteni ez a sok adat, amiből a mesterséges intelligencia működik. Tehát a valós morális kockázat még mindig az ember jelenti, csak egyre könnyebben használható eszközök állnak a rendelkezésére. Kicsit tereljük a beszélgetést a hétköznapok felé. Tehát beszéltünk most ország politikai, geopolitikai, céges, infrastruktúrális kockázatokról. De mi az, amit, ha valaki egyébként valójában nyugodtan akar aludni, tehát nem azon akar idegeskedni, hogy mi minden, amit nem tud, mi az, amire a napi élet során érdemes odafigyelni, azon kívül, hogyha kapok egy levelet, hogy nem tudom én, nem te vagy ezen a videón, akkor nem nyitom meg ha jön egy SMS, hogy ismeretlen linket nyissak meg, mert ott érkezett csomagom, azt nem nyitom meg, de hát ráadásul láthatóan mindenki már naponta szembesül ilyenekkel, tehát mi az, amire fel kell készülni, mi az a tudatossági szint, amivel ilyen körülmények között egyébként biztonsággal lehet lavírozni. Hát, ahogy a székely kollégáim szokták mondani, nem a medvénél kell gyorsabbnak lenni, hanem a másik embernél, aki a medve elől fut, hogyha túl akarunk élni. És ez a kiberbiztonságban és a személyes kiberbiztonságban is alapvetően így van. Tehát ugye vagyunk 5 milliárdan, több mint 5 milliárdan az interneten. A támadások, visszaélések túlnyomó többsége alapvetően azokat célozza meg, akik semmilyen módon nincsenek tisztában azzal, hogy mi történik a háttérben, milyen veszélyek vannak. Hogyha náluk csak egy picit tudatosabbak vagyunk, akkor már egészen jól el lehet kerülni a dolgokat. Ilyen nagyon egyszerű dolgokra kell gondolni. Említetted ugye az adathalászleveleket. Megnézem mondjuk a feladó e-mail címét, és hogyha mondjuk én most éppen ezt kaptam 2 is, hogyha nem a Magyar Posta vagy a posta.hu e-mail címmel érkezik mondjuk a Magyar Postától levél, akkor elkezdek gyanakodni. Oda viszem az egeret mondjuk egy linkre, ami a levélben van. Hogyha az nem a posta.hu doménre megy, hanem valami krikszkraszra megy, akkor nem nyitok meg. Nem nyitom meg. Hogyha olyan csatolmány érkezik egy e-mailben, amit egyébként nem várok, nem nyitom meg. Egyébként meg időnként frissítek egyet a szoftveremen, hozzátéve, hogy ez mondjuk az okosrobot porszívótól kezdve a mosogatógépen át mindenre érvényes. Időnként mondjuk megpróbálom, ahol lehetőség van erre, a jelszavaimat legalább minden szolgáltatásnál különbözőre beállítani, vagy beállítani egy 2 lépcsős hitelesítést, legalább a kulcsfontosságú dolgokon. Ezeket is még sorolhatnám, ezek az általános kiberhigiéniai útmutatókat, hogyha betartom, akkor kicsi a valószínűség, hogy velem baj lenne. De a legfontosabb az egészséges paranoia. Tehát, hogy ami túlságosan szép, az valószínűleg nem igaz. Ugye most lényegében az adatlopásokról, a legváltozóbb célú adatlopásokról beszéltünk. De ugye ami még közkeletű téma, amikor nem direkt módon vagyok kitéve egy csalásnak, hanem egyszerűen a rólam elérhető, vagy a környezetemről elérhető adatmennyiséget oly módon tudja valaki felhasználni, hogy akár lényegében egyszerű marketing eszközökkel, vagy befolyásolási eszközökkel vesznek rá olyan magatartásra, amit nem is feltétlenül érzek károsnak, csak éppen elköltöm a fizetésem jelentős részét. Most egy nagyon egyszerűsített példát mondtam, de hogy azért mégis csak ebbe az irányba haladunk, vagy ebbe a világba haladunk, ahol az adat vagyon az hihetetlen eszköztárat ad annak a kezébe, akinek a kezébe van. Gondolom, ha megkérdezek, akkor itt is azt mondod, hogy USA és Kína és az ott működő nagy szereplők azok, akik ebben domináns pozícióban vannak, és a hétköznapi fogyasztó meg ennek egyre inkább ki van téve. Ez milyen magatartásformákkal lehet egyébként mondjuk, hogy kontroll alatt tartani legalább. Hát ebben a tekintetben én alapvetően talán leginkább az állami kontrollra tudnék hagyatkozni. Az Európai Unióban ugye a GDPR-ral kezdve, hogy az adatvédelmet szabályozó európai rendelettől kezdve azért próbálnak valamit kezdeni azzal a helyzettel, hogy az adatokkal ne éljünk feltétlenül vissza. És jelen pillanatban is azért számos olyan szabályozási kérdés merül fel, ami valamilyen kontrollt tudna szabni. Ugye például a Digital Services Act, a digitális szolgáltatásokra szolgáló jogszabálytervezet az, amire kapcsolatban elég nagy várakozásaim vannak. Mert mi emberek tulajdonképpen mondhatnám azt, hogy persze
ne posztoljunk a Facebookon, ne nézzük a TikTokot, ne menjünk be a Google keresőkbe, mert akkor milyen profil lesz rólunk, de valójában ez kényelmessé teszi az életünket. Persze meg lehet tenni azt a nagyon apróságot, hogy az ember bemegy mondjuk az adott profiljának az adatvédelmi beállításaiba, mely a GDPR miatt kötelező, hogy ott legyen, és akkor kikattintgatja, hogy milyen adatokat ne gyűjtsön róla, de ettől még egészen profil fog majd létrejönni rólunk. Tulajdonképpen itt is talán az a legfontosabb, hogy az a fajta tudatosság, felhasználói tudatosság bennünk legyen, ami megint csak egy ilyen elcsépelt szöveg, de ugye valami ingyen van, akkor mi magunk vagyunk az áru. Legalább büszke áruk legyünk, tehát hogy legalább profitáljunk abból, hogy mi vagyunk az áru. Azzal egyetértek, hogy a teljes izoláció az valószínűleg egyszerűen kivitelezhetetlen. Megértelmetlen is, mert nem csak védelmet szerez magának az ember, hanem elzárja magát számos lehetőségtől, tehát valószínűleg a tudatosság az igazi út. De hogy egy még személyesebb kérdést tegyek fel, gyerekeket te milyen szolgáltatásokhoz engedsz közel? Milyen korban egyébként? Erre nagyon kíváncsi vagyok. Én a digitális szülőségnek alapvetően egy nagyon hangos nagykövete próbálok lenni, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag mielőtt gyerekeim lettek volna, már akkor nagyon sokat jártam ki iskolákba, szülői értekezletekre, segíteni egy picit az érdeklődőket, hogy is kell a gyerekek digitális nevelésével foglalkozni. Aztán hát most már 12 évvel ezelőtt én is beleestem abba a helyzetbe, hogy szülő lettem, és ezzel valamit választ kellett adni, és persze amikor a gyerekek picik voltak, akkor én is elkövettem azt a hibát, hogy hát a YouTube majd elaltatja a gyereket, és persze, hogy elaltatta, rá is függött, és ott volt egy nagyon komoly meglátás, hogy tulajdonképpen a digitális nevelés az elejétől kezdve ott kell, hogy legyen. Együtt kell csinálni. Az én gyerekeim önállóan eszközt, először egy tabletet kaptak, mind a ketten, tehát nem telefon, ezeken abszolút meg volt szabva azt, hogy mit nézhetnek, milyen alkalmazások vannak, szűrőszoftverek voltak benne, illetve gyakorlatilag időkorlátok is, és megvoltak azok a helyek, ahol nézhették a tartalmakat. Tehát ezt együtt csináltuk, bármilyen fárasztó is volt. Ez akkor történt, amikor olyan 6-7 évesek lettek a gyerekek, tehát akkor kaptak először egy tabletet. Aztán a telefon az utána néhány évvel jött be, konkrétan lányom 4. osztályban, fiam pedig 5. osztályban kapott egy telefont, nagyjából ugyanezekkel a szabályokkal, tehát hogy a telefon használat ott van előttünk, iskolába az egyik elviheti, mert ő már egyedül jár haza, a másik nem viheti el. Ott vannak a szülői kontroll szoftverek rajta, de ami a legfontosabb, ez téma, erről mi beszélünk. A kezdetektől kezdve beszélünk. És így van 10-12 évnyi nevelésem a gyerekekben, akik így képesek felismerni azt, hogy mikor kerülnek olyan helyzetbe, és tényleg képesek, mert volt erre már példa, képesek felismerni akkor, mikor kerülnek olyan helyzetbe, amire szülői beavatkozást igényel, hozzák a telefon, mutatják, hogy mit írtak a Viber csoportba, és megbeszéljük együtt, hogy mit lehet rálépni. Örülök, hogy ebben nagyon hasonlók a tapasztalataink. Én is azt gondolom, hogy nyilván a teljes szabadság sem kezelhető, de a teljes szeparáció sem, hiszen akkor pont azt nem tanulják meg, amit aztán a barátaiktól fognak megtanulni, és nem a szülőktől. Megbeszéltük nagyjából a magánéleti lavigézási technikákat. Arról akarnék még a végén beszélni, hogy nekünk itt Magyarországon ebben a kialakult világpolitikai, európai helyzetben, ebben a technológiai környezetben milyen lehetőségeink vannak. Te mit gondolsz, hogy mik a közeljövő feladatait a kiberbiztonsági kérdésekben, mik azok a területek, amikre fókuszálni kell, mi az, amiben érdemes befektetni, mire kell motiválni egyébként az ezen területtel foglalkozókat? Az első és legfontosabb megállapítás ezzel kapcsolatban, hogy a magyar politikai életben, a magyar politika étlapján a kiberbiztonság, a kibertér, vagy általában a digitális technológiákkal kapcsolatos problémák, ezek nem szerepelnek. A magyar kormányzat gyakorlatilag mióta az eszemet tudom, ezt egy operatív problémaként, egy rendvédelmi, honvédelmi problémaként kezeli. Ez elfogadható, hiszen nagyon sok ország van vele, viszont kihagyunk egy csomó olyan lehetőséget, ami a kiberbiztonságban rejlő gazdasági lehetőségekről szólna. Ez egy nagyon komoly iparág, amiben nagyon komoly lehetőségek lennének például ugye a külföldi szolgáltatóközpontok Magyarországra csábításával kapcsolatban, a regionális központok, fejlesztő központok létrehozásában. Ebben egyébként a háború adhatott volna akár egy nagy lehetőséget is, ezt elszalasztottuk, hiszen Ukrajnában, Fehéroroszországban, Oroszországban egy nagyon komoly informatikai tudásbázis, biztonsági tudásbázis is volt, akiknek egy részét, hogyha meg tudtuk volna fogni, nyilván megfelelő biztonsági körülmények között, akkor ezeket a szolgáltatóközpontokat lehetett volna valahogy segíteni. Amire most szükség van, az egyrészt egy új magyar nemzeti kiberbiztonsági stratégia létrehozása, ezt azért remélem a második fél évre sikerül megugrani. Van
egy nagyon komoly szabályozási kényszerünk az Európai Uniós szabályozások honosítása miatt. Ugye 2024 második fél évében lesz Magyarország az EU következő soros elnöke, addig ezt végig kell vinni. Tehát egy nagyon komoly szabályozási tevékenység lesz, és itt most az a jogszabályalkotók felelőssége és a mögöttük álló szakértők felelőssége, hogy időtálló szabályozást hozzanak létre, ami nem csak az operatív feladatokra, hanem a gazdasági lehetőségekre is megy. A védelmi iparba való mozgolódás is figyelemre méltó. Időnként hiszek benne, időnként nem hiszek benne. Itt is mintha azt látnánk, hogy a hagyományos iparágokba megy a tőke, és a kiberbiztonsági fejlesztésekben mintha kevesebb aktivitást látni. Miközben mi magunk egyébként keressük a lehetőséget, hogy találjunk olyan innovációkat, találjunk olyan csapatokat, akik ezzel egyébként érdemben foglalkoznak. És a fő probléma itt is az, hogy van egy kulturális blokkunk azzal kapcsolatban, hogy jelenleg kiberbiztonságban dolgozó mérnökként lényegesen jobban és biztonságosabban lehet keresni, akár szabadúszóként is, mint hogyha belevágnék egy vállalkozásba. Holott van egy csomó olyan probléma, ami megoldásra vár, részproblémák, amit tulajdonképpen meg lehetne oldani, és azt gondolom, hogy a tőke is meg lenne mögé, csak az embernek bele kéne fektetni 1-2 év, bizonytalan évet az életéből. És hát az egész kultúra, az egész ökoszisztéma nem csak nálunk Magyarországon, hanem itt a régióban is sokkal inkább abba az irányba mutat, hogy szolgáltassunk, ahelyett, hogy megoldanánk ezeket a kérdéseket. Na, ezen kéne valahogy túllendülni. Milyen erős a szakmai háttér? Mennyire van szakember egyébként az országban? Magyarországon a becsléseim szerint, ez egy viszonylag alapos becslés, kb. 10 000 szakértő dolgozik a kiberbiztonság területén különböző pozíciókban. Az Európai Kiberbiztonsági Ügynökség nemrég tavaly szeptemberben adott ki egy olyan leírást, ami ezeket a profilokat le is írja. Nem csak mérnöki profilok vannak benne, hanem szabályozói, incidensmenedzser és stb. Sokfajta pozíció van. Igény az pedig van. Én ugye a Közszolgálati Egyetemen a kiberbiztonsági mesterképzés szakfelelőse vagyok, tehát látom azt, hogy a teljesen 0 kilométerrel beérkező, de érdeklődő emberek mennyi idő után kelnek el. Jelen pillanatban én ma egy olyan hallgatót, akinek semmilyen mérnöki múltja nincsen, semmilyen kiberbiztonsághoz kapcsolódó korábbi élete nincsen, csak egy fél évet hallgatott a mi képzésünkön, már gyakornoki programba és junior programba fölveszik az állami és a nem állami szektorba is. Jó, tehát szakmai lehetőség van, szakértők vannak, már csak vállalkozóvá kéne válnia egyébként a világgal szemben paranoid gondolkodásra hajlamos kiberbiztonsági szakértőknek. Akkor dolgozunk ezen, aki pedig érdeklődik a terület iránt, annak pedig javaslom, hogy a tanulmányköteledet, a könyvedet nyugodtan forgassa, ezt hol érhetik el? A www.krasznai.hu oldalon, tehát teszem elérhetővé a linket, onnan szabadon letölthető a könyv. Nagyon köszönjük, és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a lehetőséget.